Itt ülök csillámló sziklafalon. Az ifjú nyár könnyű szellője, mint egy kedves vacsora melege szál. Szoktatom szívemet a csendhez. Nem oly nehéz. Ide sereglik, ami tova tűnt, a fej lehajlik és lecsüng a kéz. Nézem a hegyek sörényét. Homlokot fényét villantja minden levél. Az úton senki. Senki. Látom, hogy meglebbenti szoknyád a szél. És a törékeny lombok alatt látom előre biccenni hajad, megrezzenni lágy emlőidet, s amint elfut a színvapatak, im újra látom, hogy fakad a kerek fehér köveken, fogaidon a tündér nevetés. Ó, mennyire szeretlek téged! Hisz óra bírtad egyaránt a szív legmélyebb üregeiben cseleit szövő fondor magányt, s a mindenséget. Ki, mint vízesés önnő robajától, elválsz tőlem, s halkan futsz tova, míg én, életem csúcsai közt a távol közelében zengem, sikoltom, verődve földön és égbolton, hogy szeretlek, te édes. Mostoha. Szeretlek, mint anyját a gyermek, mint mélyüket a hallgatag vermek. Szeretlek, mint fényt a termek, mint lángot a lélek, test a nyugalmat. Szeretlek, mint élni szeretnek halandók, míg meg nem halnak. Minden mosolyod, mozdulatod, szavad őrzöm, mint hulló tárgyakat a föld. Elmémbe, mint a fénybe a savak, ösztöneimmel belemartalak, te kedves, szép alak. Lényed ott minden lényeget kitölt. A pillanatok zörögve elvonulnak, de te némán ülsz fülemben. Csillagok gyúlnak és lehulnak, de te megálltál szememben. Ízed. Kint a barlangban a csend számban kiülve leng. S a vizes poháron kezed rajta finom erezet föl-földereng. Ó, hát miféle anyag vagyok én, hogy pillantásod metszés alakít. Miféle lélek és miféle fény, ámulatra méltó tünemény, hogy bejárhatom a semmiség ködén termékeny tested lankás tájait, s mint megnyílt értelembe az ige, alászállhatok rejtelmeibe. Érköreid, miként a rózsabokrok reszketnek szüntelen. Viszik az örök áramot, hogy orcádon nyíljon ki a szerelem, s méhednek áldott gyümölcse legyen. Gyomrod érzékeny talaját a sok gyökerecske át meg át hímezi, finom fonalát csomóba szőve, bontva bogját, hogy ne dűjt sejtje, gyűjtse sok raját, s lombos tüdőt szép cserjéi saját dicsőségüket susogják. Az örök anyag boldogan halad benned a belek alagútjain, és gazdag életet nyer a sarak a buzgó vesék forró kútjain. Hullámszó dombok emelkednek, csillagképek rezegnek benned, tavak mozdulnak, munkálnak gyárak, sürög millió élő állat, bogár, hínár, a kegyetlenség és a jóság. Napsüt, homályló északi fényborong, tartalmaidban ott bolyong az öntudatlan örökké valóság. Mint alvat vérdarabok, úgy hullanak eléd ezek a szavak. A lét dadog, csak a törvény a tiszta beszéd. De szorgos szerveim, kik újjászülnek napról napra, már fölkészülnek, hogy elnémuljanak. De addig, mind kiállt. Itt 2000 millió embernek sokaságából kiszemelnek te, egyetlen, te lágy bölcső, erős sír, eleven ágy, fogadj magadba.
Valahányszor az ige éget, számoktól kérek segítséget. Valahányszor az ige éget, számoktól kérek segítséget. Egytől erőt, kettőtől áldást, háromtól kérek tisztán látást. Négytől örömet, öttől kegyelmet, hattól halálra engedelmet. Héttől szerencsét, nyolctól álmot, kilenctől kérek boldogságot. Tisztől szerelmet, ez már a nulla, magamhoz térek hulva-hulva. Tisztől szerelmet, ez már a nulla, magamhoz térek hulva-hulva. Hölgyeim és uraim, jó estét kívánok! Hát engedjék meg, hogy őszintén elmondjam önöknek, hogy boldog vagyok. Boldog vagyok, mert ez a mai este azon ritka alkalmak egyike, amikor az emberi lélek egyik legnagyszerűbb virágzásának, a versnek az ünnepét ülhetjük. Igen, ma van a Magyar Kultúra Napja, amely ugyan egyetlen vers ünnepe, de azt gondolom, hogy egyetlen versen át itt most, ma este, valamennyi verset, valamennyi költőt és valamennyi költeményt egyszerre is ünnepelhetjük. Ünneplő társaim ma este, Nánia Hanna. Azt hiszem, az évek alatt meggyőződtem arról, hogy a vers mindig a legváratlanabb pillanatokban talál ránk, de mindig a legjobbkor. Összerezzenni egy verssorral. Beszívni a mondatok sokszor logikátlannak tűnő összefüggéseit is, aztán minden magyarázat nélkül csak ledöbbenni. Ezért érdemes foglalkozni mindazzal, ami vers. Látni és láttatni az egyszerű valóságot, a megfoghatatlant, a kimondhatatlant, azt, ami örök. Nánia Hilda. Az élet, akár a vers, egyszeri. Van benne valami megfejthetetlenül isteni. Nos, én bátorkodtam Ágai Ágnes szavaival kifejezni, illetve megpróbálni kifejezni azt, hogy mit is jelent számomra a költészet, illetve maga a vers, amely már gyerekkorom óta része az életemnek. Rengeteget fejlődtem általa. Talán a legfontosabb dolog, amire megtanított, az, hogy miért érdemes és miért is kell figyelni a részletekre. Ha most valaki arra kérne engem, hogy definiáljam magát a verset. Talán röviden, nagyon röviden azt hiszem, hogy egy nem is olyan rég hallott gondolatot osztanék meg, amit számomra egy kedves valaki mondott, és ez a rövid gondolat, ugyanakkor sokat mondó gondolat így szól. A vers sűrített élet. És azt hiszem, hogy nekem ehhez már nem is kell hozzáfűznöm semmi egyebet. És Ruszka Sándor. Az egyik kedvenc zenés verses előadóm, Földes László, azaz Hobó, azt mondja az egyik dalban, hogy elmondom egy kicsit versben, nincs is többre felhatalmazásom. Kiegészítve én mondanám így, hogy elmondom egy kicsit versben és dalban együtt, nincs is többre felhatalmazásom. Számomra a vers maga a szabadság, és hogy miért szeretem a verset? Hát egy saját kis dalocskával hadd mondjam el. Szeretlek nagyon én téged, mert tudom, hogy ki vagy. Ha nem tudnám, lehet, úgy is szeretnélek. Nem lehet, sőt, biztosan. Köszönöm szépen a gondolataitokat. Mint láthatták, egyből a közepébe vágtunk, egyből egy verssel indítottuk el ezt a mai estét, talán azért is, mert az este témája az a legnagyszerűbb emberi érzés, amit csak úgy lehet szerintem megtapasztalni, ha az ember belevág, ha a közepébe vágva próbálkozik az ember megélni. Ez az érzés pedig a szerelem.
Azonban ma este egy kicsit rendhagyó módon elemezni szeretnénk az elemezhetetlent, azaz részeiben, állapotaiban külön választva figyelnénk meg, vezetnénk végig önöket a szerelem nagy útjának egy-egy stációján. Az első stációnk a vágy nevet kapta, ebben hallhatták eddig József Attila és László Noémi sorait, és ide kívánkozik még a most következő két vers is, Kányádi Sándor és Nemes Nagy Ágnes tollából. Ne szólj! A szavak elrongyolódtak, ütött kopott ószeri limlomok, még ha egy Rómeó vagy Júlia vagy mit tudom én kiviselte is volna vallomásul, ne szólj! Nem szólok én sem. Mert mi lesz, ha egyszer kimondjuk azt a könnyen kimondható szót? Mit mondunk majd azután? Mivé lesz a kimondhatatlanság öröme? Lesz-e fokozás, ha egyszer kimondjuk, nyilvántartásba vesszük, s hivatkozunk rá? Ha minden kötél szakad, vagy ha csak éppen összezördülünk valamiért? Nem vagyok fenkölt, sem cinikus, sem parasztian prűd, csak babonás talán, akár a sámán hitű ősök, akik félnek nevén nevezni istenüket. Ne szólj, hát minek oda a szó, ahol egy tekintet, egy mozdulat többet mondó? Hagyd meg nekem azt a hitemet, hogy egy ki nem mondható istenség kegyelméből s az ő dicsőségére élek a földön, a soha nem elég, a mindent megismerni akarás motorjával az agyamban, szívemben végzem ember voltommal járó kötelességemet. És örömeim között is ahhoz a legfőbb megtartóhoz imádkozom. Hogy mondjam el? A szó nem leli számat, kimondhatatlan szomj gyötör utánad. Ha húsevő növény lehetne testem, belém szívódnál illatomba esten. Enyém lehetne langyos, barna bőröd, kényes kezed, amivel magad őrzöd, mely minden omló végső pillanatban elmondja, mégis önmagam maradtam. Enyém karot karom fölé hajolva, enyém hajad villó fekete toll, amely, mint a szárny suhan velem hintázó tájon, fénylő végtelen. Magamba innám olvadó húsod, mely sűrűs, édes, mint a trópusok, és illatot borzongató varázsát, mely, mint a zsurlók s ősvilági zsáják, és mind magamba lenge lelkedet, fejed fölött, mint lampion lebeg, magamba mind mohón elégietlen, ha húsevő virág lehetne testem. De így... Mi van még? Nem nyugszom sosem. Szeretsz. Szeretlek. Mély reménytelen. Ez volt az első stáció, a vágyé, és innen lépünk tovább a második állomáshoz, amelynek a láz fantázia nevet adtuk, hiszen azt hiszem minden szerelem ezzel kezdődik, egy nagy belső lázzal. Ezt az egységet József Attila, Pilinszky János, Szilágyi Domokos és Juhász Gyula sorain át fogjuk önökkel bemutatni. Azt hiszem, hogy szeretlek. Lehúnyt szemmel sírok azon, hogy élsz, de láthatod. Az istenek, a por meg az idő mégis oly súlyos buckákat emel közét közém, hogy olykor elfog a szeretet tériszonya is kicsinyes aggodalma. Ilyenkor ágyba bújva félek, mint a természet éjfél idején, hangtalanul és jelzés nélkül. Azután újra hiszem, hogy összetartozunk, hogy kezemet kezedbe tettem. Tedd, hogy szeressem magamat. Tedd, hogy az agyam, hogy a testem ne csupán percekig szeressem, mint eddig, mert csak így lehet téged is. Jaj, szeretnem, szívem, ne szélsőségesen, de híven. Ne is szeszélyesen, de hűn, én csúnyácskám, én gyönyörüm, én ózsdi keserédesem, kencétlenül is ékesen, hogy a világ minden ékesen ér föl vele. Tedd, hogy a tested gyönyörködvén magad szeresse. Tedd, értem, magadért. Tedd kibírhatóvá ezt az életet. Ha nem leszel most azé, aki szeret, majd leszel akkor. Korába írom a neved. Vigyázz, belőled is lehet N. Pálné X. Tamásnak. Nem éricskét, ne latold magad, ölj öletbe, ha kellek, vagy fölkér és falhoz veri a harag, mint részeg a poharat, e szesztelen szerelmet. Mm.
Várok, hogyha váradsz, megyek, ha terelsz. Maradék szemérmem, némasága ez. Úgyse hallanád meg hangot, ha adok. Sűrű panaszommal jobb, ha hallgatok. Tűrök és törődöm engedékenyen, mint Izsák az atyát, én se kérdezem. Mi végre sanyargatsz, teszem szótalan, szófogadó szolga, ami hátra van. Keserűségemre úgy sincs felelet, minek adtál ennem, hanem eleget? Miért vakítottál annyi nappalon, ha már ragyogásod nem lehet napom? Halálom után majd örököledem, fölpanaszlom akkor, mit tettél velem? Karjait közt végre kisírom magam, csillapíthatatlan sírok hangosan. Sohasem szerettél, nem volt pillanat, ennem is, ha adtál soha magadat. Örökkön örökké sírok, amiért annyit diderektem, érted magamért. Vége érhetetlen, zokogok veled, ahogy szorításod egyre hevesebb, ahogy ölelésed egyre szorosabb, egyre boldogabb és boldogtalanabb. Nem szoríts úgy kebeledbe, mint egyetlen tulajdonod, engem! Míg álmodol nevetve, szétkapkodnak a tolvajok, s majd sírva dőlsz a kerevetre, mélyhárva, mély bolond vagyok. Ha minden percben nem kecsegtetsz, hogy boldog vagy, mert nekem élsz, majd görnyedő árnyatnak fecseghetsz, hogy gyötör a magány, a félsz, nem lesz érne a szerelmedhez, ha úgy kifoszlik, mint a férc. Ha nem ölelsz, falsz. Fényben fürdesz azt a termet elsötétítve. Meghalok. Én nem tudom mi ez, de jó nagyon. Elrébedezni némely szabadon, mint alkonyik felhőjén, mely ragyog, és rajta túl derengő csillagok. Én nem tudom mi ez, de édes ez egy pillantásod, hogyha megkeres, mint napsugár, ha villan a tetőn, holott borongó már az este jön. Én nem tudom mi ez, de érzem, hogy megszépült megint az életem. Szavait sejme szíven simogat, mint márciusi szél a sírókat. Én nem tudom mi ez, de jó nagyon. Fájása édes, hadd fájjon, hagyom, ha balgassák, ha tévedés legyen. Szerelem, bocsásd ezt meg nekem. Áldalakúval, vigalommal, féltelek, szeretni valommal. Őrizlek kérő tenyerekkel, búzaföldekkel, fellegekkel. Topogásod, muzsikás romlás, falam ellened örök omlás, tüledék árnyán ringatózom, lehelletedbe burkolózom. Mindegy, szeretsz-e, nem szeretsz-e, szívemhez szívvel keveredsz-e, látlak, hallak és énekellek, Istennek tégedet felellek. Hajnalban nyújtózik az erdő, ezer ölelő karja megnő, az égről a fényt leszakítja, szerelmes szívére borítja. Vigalommal féltelek, szeretni valómmal. A vágy és a láz után, mire eljöhet a csúcspont, a legszebb, a boldogság. A
boldogság érzését József Attila, Dzsida Jenő, Kányádi Sándor, Sárhelyi Erika, Csukás István és Szilágyi Domokos sorraival idézzük meg. Vagy a levegő, amelyet beszívok, a táplálék, amelyet visszavér, a látásom vagy, tán meg is lepődném, ha ten szemeddel rám tekintenél. Vagy észrevétlen, mint ahogy a kéz, a szív, az agy, a gondolat, akármi, életem része, melyet bármikor keresetlen is meg tudok találni. És mint a bonyolult óramű, ha elvész egy alkatrészes tiktakja, kihagy, olyan lennék nélküled. Csak akkor tudnám meg igazán, ki vagy. Ha lehetne, keresnék benned egy békés szugot. Valami csöndes félhomályba fúlt helyen, esetleg mindjárt ott fent a bal bordaiv alatt, hogy a szívedhez is elég közel legyen. Aztán csak ülnék odabent némán, moccanatlan, hallgatnám, ahogy tompán zúgnak a vérkörök, s ha végre összeérne bennünk a régi ritmus, tán meg is halnék két lélegzetet között. Gyermekké tettél. Hiába növeszted 30 csikorgó télen át a kín. Nem tudok járni, és nem ülhetek vesztek. Hozzád vonszolnak, löknek tagjaim. Számban tartalak, mint kutya a kölykét, s menekülnék, hogy meg ne folytsanak. Az éveket, míg sorsom összetörték, rám zúdítja minden pillanat. Etes, nézd, éhezem, takarj be, fázom, ostoba vagyok, foglalkozz velem. Hiányod átjár, mint húzat a házon, mondd, távozzon tőlem a félelem. Rám néztél, s én mindent elejtettem, meghallgattál, s elakadt szavam. Tedd, hogy ne legyek így kérlelhetetlen, hogy tudjak élni, halni egymagam. Anyám kivert. Küszöbön feküdtem, magamba bújtam volna, nem lehet. Alattam kő és üresség fölöttem, hogy alhatnék. Nálad zörgetek. Sok ember él, ki érzéketlen, mint én, kinek szeméből mégis könny ered. Nagyon szeretlek. Hisz magamat szintén nagyon meg tudtam szeretni veled. Rejtelnek az engerek, őrt állok, mint mesékben. Bebújtattál engemet, talpig nehéz hűségbe. Dom, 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 dana, dom, dom, dana, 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 dom, dom. Szól a szellő, szól a víz, elpirulsz, ha megérted. Szól a szem és szól a szív, folyamodnak te érted. Dana, dana, dom, dom. Én is sírom énekem, ha már szeretlek téged. Tedd könnyűvé én nekem ezt a nehéz hűséget. Dom, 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 dana, dom, dom, dana, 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 dom. Mióta fürkész ez a szempár? Hány ezer év óta követ? Sugaraitól hasadtak már atomjaikra fák, kövek, mérgeződtek tengerek, tőle hanvadtak lábon dzsungelek. Csak én állom még egyelőre, s csalok belőle könnyeket. Jöjj ide mellém, s nézzük együtt az utat, mely hozzád vezetett. Ne törődj most a kitérőkkel, én is úgy jöttem, ahogy lehetett. Hol van már az a, hol van már, aki kérdezett, és hol van már az a felelet? Leolvasztotta a nap a hátamra fagyott teleket, zötyögtette a szívem, de most szeretem az utat, mely hozzád vezetett.
tücsök zirregve fölneszel. Testem hűs álmokat iszik, apró csillagos éjtündérek a szívemet hozzád viszik. Parányi szekérre fektetik, pihék mohák közé puhán. Befödik, zsenge, ne felejts el, s lehelnek ráj fél után. Húzzák lassú, nyüzsgő menetben, szemükben harmat áhítat. Csigák s iszonyú nagy hegyek közt, a sárga holdvilág alatt. Tücsök cirregve fölneszel, testem hűs álmokat iszik. Apró csillagos éjtündérek a szívemet hozzád viszik. Igen, minden, ami a világon létezik, egy utat jár be, és ez alul a szerelem sem kivétel. A boldogság után valahogy, valamiért mindig közeledik a távolodás időszaka. Ezt idézzük meg most József Attila, Szabó Lőrinc és Bihari Sándor soraival. Úgy vártalak, mint a vacsorát, este, ha feküdtem, s anyám még odajárt. Úgy reméltelek, mint kétségbe esve hülyén, még ifjan hívtam a halált. Nem jött, hál' Isten. Látod, ilyen boldog vagyok, ha most meggondolom a dolgot. De az még ostobább, hogy nem jöttél, bár jönni fogsz tovább. Makacs elmúlás tolja a világot maga előtt, mint bányász a szenet, melyet kifejtett darabokra vágott, de mélyben egyben él, aki szeret. Milyen tűzvész! Miféle kivont kardok káprázata volt, ami visszatartott, hogy míg a hold haladt, nem fogózhattam beléd az alatt, hogy a hold csillagvilággal esengve csak szálltam tehetetlen, mint a kövek. Nem is úszhattam a sodorral szemben kedves öledben. Hol volt az öled? Még így hadart s hazudott az óra, te fölbámészkodtál egy dobogóra, s a szétterült ütemhálójában remektél nélkülem. Ugye sopánkodsz, milyen kellemetlen harisnyádon, ha egy szem leszalad. Most szerelmünkből kivált, s kellemetben egy ölelés örökre szétszakadt. Az a művész pörölt az elmúlással. Tanúskodj neki, de velem, ne mással. Tudd már meg, mi a gond, hogy mit csinálsz. Én nem vagyok bolond. Érdemes lesz. Érdemes volt. Görbe, ami egyenes volt. Hol van erő és szerencse? Mit taszít ki? Ki vezet be? Tőle, hozzá, benne, érte, nála, néki, mégsem, miért ne? Ide, onnan, ott is, itt sem, majd, ha, már most, úgyis, így se. Mindig egyszer érthetetlen. Jaj, tovább nem, az sem, nem, nem. Néha mégis soha többi véle, oda mindörökké. Mennyi megnyílt s elveszett út, mennyi csapda, mennyi zegzug. Halni lassan, ölni gyorsan, bent a szívben, kint a sorsban, s úgy hinni, hogy győztes, vesztes, eljutunk az egyeneshez. Érdemes volt, érdemes lesz. Kívül belől leselkedő halál elől, mint a lukban megriadt tegérke. Amint hevülsz az asszonyhoz, úgy menekülsz, hogy óvjon karja ölet érde. Ahol éppen nem vagy, mindig hiányzol onnan. Hívlak, mint a papírra a verset, önmagamban. És öntudatlan is, akár a sejteket a sejtek. Úgy írom, mint a csillagot az éjszaka. Szeretlek. Nem csak a lágy melegölcsal, nem csak a vágy, de
oda taszít a muszáj is. Ezért ölel minden, ami asszonyra lel, míg el nem fehérlik a száj is. Ó, ha tovább tudnám azonképp mondani, amit s ahogy elkezdenek újra meg újra tested vonalai. Mint kívülem a csontjaimra szabott egyedül lét, te légy eszméletemre tapadva, bévül a hűség. S ha kiállítanak egymagad a sarkcsillag alá, nem hagyom, hogy utolérjen a halál. Kettős teher, s kettős kincs, hogy szeretni kell. Ki szeret, s párra nem találhat, oly hontalan, mint amilyen gyámoltalan a szükségét végző vadállat. Nincsen egyéb menedékünk, a Késhegyét bár anyádnak szegezte bátor, és lásd, akadt nő, ki érti-e szavakat, és mégis ellökött magától. Már eltakarna, ahogy zsúfolódik körül a köd, felét tolong az ősz elnévtelenedő virág a bokra közt. Betűkhöz betűket írsz, itt téged írnak a betűk. Most ahol jársz, ahol állsz, a nap ide süt. Nincsen helyem így élők közt, gondom s fájdalmam kicifrázva, mint a gyerek, kezében a csörgő csereg, a magára hagyottan rázza. Mit kellene tenni érte és ellene? Nem szégyellem, ha kitalálom. Hisz kitaszít a világ, így is olyat, kit kábít a nap, rettent az álom. A kultúra úgy hull le rólam, mint ruha másról a boldog szerelemben. S az hol áll, hogy nézze, mind dobál halál, s még egyedül kelljen szenvednem. A csecsemő is szenvedi, ha szül a nő, párosként enyhíthet alázat. De én nekem pénzt hoz fájdalmas énekem, s hozzám szegődik a gyalázat. A tükör előtt öltözik. Csupasz akár a frissen megközelült penge. Nem látta férfi, mégis beleszúrja kegyetlen tükre minden férfi szembe. A tükör előtt öltözik. Gyapjuk elmét neki növeszt férfi nyája, szoknyaként veszi magára a poklot, s az ég fodorként hullámzik alája. Hajára aggat mély rejtelmeket, vagy hajnalból köti ragyogó kontját. A férfi erő roppant vásznait ujjai apró szallagokra bontják, fülönfüggőül szívünket veszi, nem hallott zenét, csak neki zenéjen. És nyelve alatt jéghegyeket hordoz, hogy forróságát elvermelje mélyen. Lelki ismeretünket gyújtja föl, hogy szemöldökét véle bekormozza. 10 manikűrözött méregfogát és ajkát vérünkkel festi meg pirosra. És már készen van. És nincsen rajta más, á, de hogy, tán csak egy virág szál éppen. Annyira egyszerűen indul el, hogy szőnyegére, holt agyunkra lépjen. Segítsetek, ti kisfiúk, a szemetek pattanjon meg ott ő, ahol jár. Ártatlanok, csizmák alatt sikongjatok, és mondjátok neki, nagyon fáj. Ti hűebek, kerék alá kerüljetek, s ugassátok neki, nagyon fáj. Nők, terhetek viselők, elvetéljetek és sírjátok neki, nagyon fáj. Épp emberek, bukjatok, összetörjetek, s motyogjátok neki, nagyon fáj. Ti férfiak, egymást megtépve nő miatt, ne hallgassátok el, nagyon fáj. Lovak, bigák, kiket, hogy húzzatok igát, herélnek, ríjátok, nagyon fáj. Néma halak, horgot kapjatok jég alatt, és tátogjatok rá, nagyon fáj. Elevenek, minden mi kintól megremeg, égjen, hol raktok kert, vadon táj. S ágya körül, üszkösen, ha elszenderül, vakogjatok velem, nagyon fáj.
Haj, amíg él, azt tagadta meg, amit ér. Elvonta puszta kénye véget, kívül belől menekülő élő elől a legutolsó menedéket. Eljött hát a szerelem kálváriájának utolsó stációja, a vége. Ismeretlen szerző, Dzsida Gyenő, Závada Péter, Kányádi Sándor és József Attila tollából. Te rongy, aki szeretni gyáva vagy, akinek több a biztosító munka, melyet a tetves ég taszít nyakunkba küldvén már is a külső fagyokat. Fordított ringyó, ki a kötelesség aranyát gyűjtöd az élő nap alatt. A gyermek rimánkodhat, hogy szeressék, én nem tehetem. Elpusztítalak. Én férfi vagyok, nemes és konok. Nincs vigaszom, s nem erényem a bánat. Csak szenvedek, mint akit megnyomott ásás közben a föld, s káromkodok. Ringyó! Hogy rólad ilyen szavam támad. Rajtad a komolyság is kellemes. Nő létedre erős vagy, érdemes, hogy lábod csámpás, mi voltán neves. Én nem jártatom hiába a számat, de kín sem űzhet hiába utánat. Már elrebbent a férfi a szemérem nyoma orcámról, és csak sápadok. Dolgaim is úgy hallgatják személyem, mint bolond tanárt az üres padok. Nem éreznéd, mi veszély fenyeget téged? Életem, s engem is kivágyom, ha másra nem hát, hogy veled legyek, ha másod nem hát a halálos ágyon. Add kezembe ez zárt világ kilincsét, könnyű kezed, vár kint a szabad. Gyülekező halottaimat incsd szét, szólj, s ízeleg ilyen körül jó szavad. Ismersz engem, kit szemed megviselt. Lehetetlen, hogy ne szeressél, kedves! Egykor egy sejt a tengerben kikelt, hadd jusson már el örökös ölethez. Csak ezt a májust hagyd, hogy végigégjen. Oly könnyű volt veled, s velem nehéz. Múltunk lakik ma minden létigében. Nem baj, ha nem hiszel, fő, hogy remélsz. Latánfa ága csüng a vénereszre, beléd oly görcsösen kapaszkodom. Felnőtt még nem vagyok, de már gyerek se, bölcsöm nem volt sem kamaszkorom. De minden olvadást fagyok követnek. A polcon rilkedől egy Proust kötetnek. Eltűnt időnkben mennyi révület és mennyi szép remény zenéje benned. Hát mondd, ha most ez így veled ma nem megy, hogy is mehetne bármi nélküled? Elmentem otthonról Lidércót hallgatni, elmentem otthonról Kalmárral alkudni. Elmentem otthonról idegen jágy után, elmentem otthonról csütörtök délután. Csütörtök délután, csütörtök délután, csütörtök délután. Géplomon üldöztem iramlós örömet, beírtam s örömmel éltem az örömet. Kardokat csörtettem, puskákat sütöttem, lázadtam, tüzeltem, vérben is fürödtem. Csókoltam szájat és csiklantam tenyeret, kerestem virágot, kerestem kenyeret. Ittason csetlettem imbolygó lángután, így telt el a hosszú csütörtök délután. Csütörtök délután,
csütörtök délután, csütörtök délután. Csütörtök éjjelre csak hazanyitottam, hogy melléd lopódtam, szégyennel titokban. Koszorút küszöbén, no mi az? Kezedet megfogom, hideg az. Hideg az. Fejed a párnáról padlóig lebágyott, iszamos aludt vér tócsásza az ágyat. Gyilkos járt te nálad, el voltam idején, miért nem is tértem meg napszállat idején? Verseim, elállnak meretten, elhagytam, s elhagyott, akit én szerettem. Négybe vágott szívét örökké foldozom, vérét a kezemen örökké hordozom. Bogár lépjen nyitott szemedre, zöldes bársonypenész pihészen melledet. Nézz a magányba, melybe engem küldesz, fogad morzsolt szét, falt föl nyelvedet, száraz homokként peregjen szét arcod a kedves, s ha círógatnál nagyon, mert ölet helyén a tiszta űrt tartod, dolgos ujjait kösse le a gyom. Lásd, ez vagy. Ez a förtelmes kívánság. Meg se rebbennél, ha az emberek némán körüllengenének, hogy lássák, ilyen gonoszszá kitett engemet. Kit szorongatsz most? Ha szülsz, a fiadnak öröme az lesz, hogy körbe forog, te meg rápislogsz, mi körülhasalnak telibendőjű aligátorok. Mozdulatlan hanyat fekszem az ágyon. Látom a szemem. Rám nézel vele. Hajj meg! Már olyan szótlanul kívánom, hogy azt hihetném, meghalok bele. Pedig volna még valami mondani valóm a nyíló narciszmezőr. Mezőről például, az alkonyi szélben riadtan lobogó hegyi füvekről, a hegyekről, a folyókról, égről és földről, a tengerekről, az óceánok alatt vergődő tűzhányókról, a szerelem végtelen napi egyenlőségéről, amikor az idő is ellankad, mint a patak, ha szomját oltja benne a szarvas. Egy szóval kettőnk dolgáról, az emberiség nevében volna még. Tán volna még. Se hajnali ég. Seregek csillognak érceiben. Bántja szemem a nagy fényesség. El vagyok veszve, azt hiszem. Hallom, amint fölöttem csattog, ver a szívem. Visz a vonat, megyek utána.
Talán. Ma még meg is talállak. Talán. Kihűl lángoló arc. Talán csendesen meg is szólasz. Csobog a langyos víz, fürödj meg. Íme a kendő, törülköz meg. Sül a hús, enyhítse étvágyat. Ahol én fekszem, az az ágyat. Ülök az egyszemélyes bárban, s hátra még az utolsó dalom. Trejámban a tripla rumtól bátran, talán ez a végső alkalom. Nem lesz több, mint négy akkord hat húrom, s elsuttogott mézédes szavak. Hisz az ember boldog akar lenni, megtartlak, vagy elbocsássalak.